Köszöntök mindenkit, aki ezúttal is velünk tart. Így az elején menetrendszerűen kérem önöket, hogy iratkozzanak fel a YouTube-on a képernyő alatt kissé balra található feliratkozás gombra, és az ott előbukkanó kis csengőre egyet-egyet kattintva, de a Facebookon is van lehetőség a feliratkozásra, ott a képernyő alatt kissé jobbra eső követem gombra kell, illetve lehet kattintani, hogy támogatóink, követőink tábora tovább bővüljön, túl azon, hogy így értesítést is kapnak minden esetben, amikor új tartalom kerül fel az oldalunkra. Mind a támogatásaikat, mind a feliratkozásukat, mind a kitartó követésüket köszönjük szépen. Ma is 2 részből áll a tartalom, a nagy interjú után jelentkezik majd a globális felmelegedés lassítása érdekében indított sorozatunk, a Zöld és Zöld, amelyben ismert és ismeretlen emberek példáján keresztül mutatjuk be, hogy a környezettudatos életvitel az ő életükben mi mindenben nyilvánul meg. A mai nagy interjúban viszont a daganatos betegségekről, azaz a rákról, ennek okairól, illetve a rákkutatás, a rákgyógyítás legfontosabb kérdéseiről fogunk beszélgetni. A daganataink ész nélkül és kvázi értelmetlenül osztódnak. A sebesség adott esetben nem is kulcs szereplő ebben, mert vannak lassan, meg gyorsan növő daganataink. De a folyamatos növekedés itt a borzasztó. És a másik sajátosság, amiben a daganatos sejtek nagyon mások, mint a normál sejtek, a normál sejtek, ha egyszer befejezték küldetésüket, előregedtek, vagy nehogy Isten bennük valami hiba jött létre, azoknak el kell pusztulnia. A szervezet megtesz mindent, hogy azokat eliminálja. A daganatsejtekben ezek a mechanizmusok, ezek az eliminációs mechanizmusok károsodottak, és még hogyha megváltozott, ha rossz funkciójú, az se számít, az sem pusztul el. Ennek tudják az okát, hogy azok miért nem pusztulnak el? Persze. Azok a szabályozó mechanizmusok, amelyek ezért felelnek, azok károsodottak a daganatokban. És akkor ennek lesz ez a végeredménye. Ha megnézzünk egy rosszanállító daganatnak a szabad szemmel látható képét, látjuk, hogy ilyen nagy elhalások, vérzések vannak benne. Belenézünk szövettanilag, látjuk, hogy ott tele van elpusztult szövetrésszel. Miért? Mert ész nélkül osztódik a daganat, és növekszik. Nem számít neki, hogy nincs oxigénellátás megfelelő, nincs megfelelő mennyiségű tápanyag, nincs megfelelő vérellátás, akkor is növekszik. Az Eurostat, vagyis az EU, talán mondhatom így, statisztikai hivatalának adatai szerint az Európai Unió tagállamai közül Magyarországon halnak meg a legtöbben daganatos megbetegedések, azaz rák következtében. A már csak 9,6 milliós népességű Magyarországon minden esztendőben egy kisvárosnyi honfitársunkat, körülbelül 32-33 ezer embert öl meg a rák valamilyen fajtája. Ahogy utána néztem, körülbelül ennyi ember él Gödöllőn, Vácon, Mosonmagyaróváron vagy Hajdúböszörményben. Nálunk 100 000 emberből 345 veszti életét rák miatt, míg az uniós átlag 100 000-ből 257. Vagyis 100 000 ember tekintve csaknem 100-zal többen halnak meg a magyarok rákban, mint az EU tagállamokban átlagosan. Ezzel az adattal tehát Magyarország a legrosszabb helyen végzett az uniós országok sorában. De néhány napja az előzőkkel összefüggésben lesújtó adatokat közölt az OECD, a Gazdasági Együttműködési és Fejlesztési Szervezetnek az európai államokról készített daganatos betegekkel foglalkozó jelentése is. Ebben az áll, hogy Magyarország jelentősen kevesebbet költ a rákos betegek gyógyítására. A mi egészségügyi kasszánkból személyenként 226 euró jut daganatos betegekre, míg az uniós országokban ez az összeg 326 euró per beteg. Azaz 44-45%-kal többet költenek ott, mint itt. Legújabban Magyarország a Nemzeti Rákellenes Programban azt a célt tűzte ki, hogy 2030-ig 10%-kal csökkenti a rákkal összefüggő halálozást. Hogy képes is lesz-e erre? Az már más kérdés. A daganatos, azaz a rákos megbetegedések okairól is beszélgetünk ma a magyar rákkutatás egyik kiemelkedő kutatóorvosával, Tímár József professzorral, a Semmelweis Egyetem emeritus tanárával, de magáról a rák nevű betegségről is, amely
összefoglaló megnevezés, mert ugye sokféle ráktípus van, sokféle kezelési móddal, és persze arról is lesz szó, hogy van esélyünk elkerülni, hogy rákban betegedjünk meg. Jól gondolom, hogy ön, aki évtizedek óta minden nap találkozik a rákkal, a daganatos elváltozásokkal, talán tud távolságot tartani már kutatása tárgyától, azaz talán, de ezt persze visszafogottan kérdezem, nem is tartja olyan végzetes bajnak ezt, mint többségünk. Éppen ellenkezőleg van. Éppen azért, mert ezzel foglalkozom olyan régen, és még mindig világosan látom, hogy mit nem értünk belőle, és mit nem tudunk vele csinálni, ezért halálosan komolyan veszem mind a mai napig a kutatást is, meg a gyógyító tevékenységet is. Miért éppen ez lett az érdeklődésének a tárgya? Van családi háttere is, a nagyszülőm daganatos betegségbe halt meg édesanyám. És hát megfogott az az intézeti millió, ahol nevelkedtem, amelyik rákutatással foglalkozott, és meggyőztek, hogy ez a legfontosabb dolog, amivel foglalkozni kell egy kutatóorvosnak. Mindjárt elkezdjük a részletek boncolgatását, de előtte kérem, hogy engedje meg, néhány életrajzi adattal beavassam nézőinket, hallgatóinkat az ön előéletébe. Tímár József 1952-ben született Budapesten, 71 éves orvos, patológus, nyugalmazott egyetemi tanár, a Magyar Tudományos Akadémia doktora. Apja villamosmérnök, anyja könyvelő volt, 1970-ben érettségizett a budapesti Berzsenyi Dániel gimnáziumban, majd 76-ban a Semmelweis Orvostudományi Egyetem általános orvosi karán summa cum laude minősítéssel kapott orvosi diplomát. 1980-ban patológus szakvizsgát tett, 26 éven át, 73 és 99 között a SOTE 1-es számú patológiai és kísérleti rákkutató intézetében dolgozott. 1988-ban az orvostudományok kandidátusa lett, 1995-ben egyetemi tanárrá nevezték ki, majd a Tudományos Akadémia doktora is lett. 99 és 2008 között az Országos Onkológiai Intézet tumor progressziós osztályának osztályvezető főorvosaként dolgozott, aztán 2008-tól a Semmelweis Egyetem 2-es számú patológiai intézetének igazgatója volt. 3 alkalommal is kutatói tevékenységet folytatott Londonban, 2-szer Párizsban, majd az Egyesült Államokban 2 alkalommal is vendégkutatás mellett oktatott is. Számos kitüntetése mellett a SOTE megkapta a kiváló oktatódíjat, a Széchenyi professzor ösztöndíjat, az Akadémia díjat és a Semmelweis díjat is legutóbb. Felesége háziorvos, felnőtt fia informatikus, lánya belgyógyász. Nagyjából stimmel? Semmi nem maradt ki belőle. Akkor most még kérem nem több mint 10 másodpercre a türelmét, addig támogatóink jelentkeznek be, és aztán rögtön elkezdjük a beszélgetést. OTP Travel, mert biztosan utazik. Tehát a daganatos betegségekről, azaz a rákról, ennek okairól, illetve a rákkutatás, rákgyógyítás legfontosabb kérdéseiről beszélgetünk Tímár József professzorral, a Semmelweis Egyetem tanárával. Mindenek előtt kezdjük ott, kérem szépen, hogy a rengeteg betegség közül, amely sok embert elérhet, miért ez a rák nevű betegség a legfélelmetesebb, legalábbis számunkra, potenciális betegek számára? Talán túlságosan misztikus. Mi sokkal többet tudunk az agyvérzésről, a szívinfarktusról, a cukorbetegségről rengeteget tudunk, sok jó gyógyszerünk van kezelésére. Ennyire nem jó a helyzet a daganatos betegség. Talán akkor éppen ezért rettegünk tőle jobban, mint az összes többitől? Tehát az emberek tudatlansága, meg a tudósok és az orvosok tudatlansága együttesen. Ugye azt tudjuk, hogy sokféle daganattípus, sokféle rák van, de miért rák néven foglaljuk össze őket? Azaz mi a közös bennük, azt kérdezem. A rosszindulatú daganatoknak egyetlen közös vonása van, az pedig az áttétképző képesség. És ezért bármilyen típusú ez a rosszindulatú daganat, lehet nyirok, vérképzőszervi, lágyrész vagy hámeredetű, mindegyikben ugyanaz a biológiai sajátosság manifestálódik, ez pedig az áttétképző képesség. És mire vezethetők vissza a különbségek? Tehát mitől függ, hogy az embernek mondjuk tüdőrákja, vastagbélrákja vagy agydaganata lesz? A daganatok döntő arányában környezeti
faktorok játszanak szerepet, ezek lehetnek biológiaiak, tehát vírusok, baktériumok, lehetnek kémiai anyagok, amikkel mi találkozunk, akár akarunk, akár akaratlanul, lehet a kozmikus sugárzás, vagy a napsugárzás, ami minket ér, vagy nagy Isten az a sugárzás, amit használunk a orvosi kezelések, vagy diagnosztika során. Na most ezek a különböző típusú okok, kiváltó okok azért különböző típusú daganatokat hoznak létre. Más-más szövetünk, sejttípusunk érzékeny ezekre a különböző környezeti hatásokra. A vírusok válogatnak a sejtjeink között, nem tudnak mindegyikben szaporodni. A baktériumok, amelyek daganatot csinálnak, azok megfelelő, jól ismert úton jutnak a szervezetbe, és akkor ott tudnak csak daganatot kiváltani, és más szövetünkben nem képesek rá. Ma már ugye genetikai vizsgálatokat végzünk gyakran azért, hogy a daganatot megismerjük, illetve esetleg jó, korszerű terápiát tudjunk alkalmazni. Ezekkel a vizsgálatokkal ma már azt is meg tudjuk mondani a daganatos sejtek DNS-ében keletkezett károsodások alapján, hogy azt a daganatot mi okozta. Meg tudjuk mondani, hogy az illető hiába tagadja, dohányzás miatt keletkezett az ő daganata. A másik betegben meg tudjuk mondani, hogy ő ugyan nem tudott róla, de penészgombával fertőzött élelmiszerrel találkozhatott, vagy más környezeti kémiai ágenssel találkozott például a munkája során, aminek olyan jellegzetes genetikai károkozó hatása van, amit ezek a vizsgálatok ki tudnak mutatni. Tehát magyarul a daganatunk megmondja, ha mi elég intelligensen vizsgáljuk, és ma már erre van lehetőség, hogy mi volt az oka annak a daganatnak. Ha már említette a genetikai elváltozást, minden rákbetegség mögött valamiféle genetikai elváltozás áll? Igen, hogyha azt akarjuk definiálni, hogy miben különbözik a rákbetegség az összes többi gyakori betegségtípustól, akkor ez az legfontosabb ok. Alapjellemzője az, hogy genetikailag megváltozott sejtekről, szövetekről beszélünk. Na most a genetikai ok, az öröklött vagy szerzett? Úgy értem az öröklött genetikai okot, hogy nyilvánvalóan nem a rákot örököljük mondjuk a szüleinktől, hanem a hajlamot a rákos megbetegedésre. A daganatoknak azt mondhatjuk körülbelül 5%-a. Vannak daganatféleségek, ahol esetleg elérheti a 10%-ot is ez az örökletes hajlam kimutathatóságot, tehát hogy magyarul a betegség kialakulásában, emlőrák vagy vastagbélrák, örökletes tényezők játszottak szerepet, de tehát hozzuk magunkat. 95% vagy 90%-ban ez mind szerzett károsodás. Ha szerzett károsodás, hogyan lehet szerezni ilyen károsodást? Azok a vegyszerek, kémiai anyagok, a táplálékunkban lévő nem toxikus anyagok, hiszen az a sajátossága ezeknek az anyagoknak, hogy nem ölik meg a sejteket. Az lenne az egyszerűbb. A mérgek megölik a sejtet, és akkor nincs további következmény. Itt ezek láthatatlan hatások, genetikai szinten lezajló hatások. Ez egyszer majd eljut arra a szintre, hogy olyan súlyos állapotot annyira megváltoztassa ezeket a sejtjeinket, hogy abból daganat lesz. Ha valakinél volt rákos megbetegedés a családjában, az eleve azt jelenti, hogy örököltünk is ilyen hajlamot? Azért, mert egy családban volt daganatos betegség, önmagában nem jelenti azt, hogy a utódokban fellépő daganat is örökletes, mert itt ugyanolyan típusú daganatok alakulnak ki. Ugye ezek az örökletes genetikai eltérések, ezek ugyanazon típusú daganatokhoz vezetnek. Na de a kérdésem az, hogyha mondjuk az én apám prostatarákban halt volna meg, én is nagy eséllyel megöröklöm a prostatarák hajlamot? Csak akkor, hogyha az ő prostatarákja is már örökletes hiba miatt alakult ki. Miért hány generációnak kell az örökletesség jegyeit felmutatni ahhoz, hogy ez egyre inkább valószínűsíthető legyen? Minimum a 2-nél merül fel a gyanú, és aztán ha ez több is, akkor még erősebb a gyanú, és ilyenkor van szükség a genetikai vizsgálatra. Megállapítani,
hogy az utód örökölte ezt a genetikai hibát, mert nem feltétlenül kell örökölnie. Ezt egyébként korábban is ki lehet szűrni, tehát nem kell olyan betegségre utaló jeleket nekem magamon tapasztalni, hogy esetleg már korábban egy vizsgálat kiderítse, hogy nekem hajlamom van, maradjunk akkor a prostataráknál? Éppen ez a jelentőség ezen családfakutatásnak és genetikai vizsgálatoknak, hogy a hajlamot, ha ki tudjuk mutatni, már pedig ezeket a genetikai hibákat ma már pontosan meg tudjuk határozni vérvizsgálattal, akkor az ilyen betegeknél egy stratégiát lehet felépíteni, hogy hogyan próbáljuk vagy elkerülni, hogy a daganat létrejöjjön, vagy korán, nagyon korai stádiumban, esetleg a rák megelőző állapot stádiumában felfedezzék, és ne betegség legyen belőle. És nem feltétlenül az a megoldás, hogy az emlőt el kell távolítani, mint ahogy egyesek annyira félnek az ilyen öröklötes állapottól, hogy ilyeneket tesznek. Két nagyjából azonos korú, azonos biológiai adottságú, hasonló körülmények között, hasonló helyen és hasonló életvitel szerint élő ember közül az egyiket korán ledönti a rák, míg a másik vígan elél akár 90 éves koráig is. Miből lehet azt tudni, hogy valaki pusztán mondjuk biológiai adottságait, meg az örökölt génjei alapján eleve nagyobb eséllyel számíthat rá, hogy életének egy adott pontján szembe kell majd nézzen a korral? Mi genetikailag nem vagyunk egyformák. Az én DNS-emben biztos van legalább 1000 vagy 10 000 olyan eltérés, amiben az én genomom különbözik az ön genomjától. Ezek között lehet olyan eltérés, amelyik befolyásolja azt, hogy én érzékenyebb vagyok-e egy bizonyos daganattípusra, vagy sem. Például, hogy egy UV-sugárzás, tehát a napozás nálam például kiválthat hamarabb, vagy kiválthat egyáltalán melanomát, és magában nem. Tehát ez a bennünk lévő genetikai sokszínűségnek kvázi az ára is lehet esetleg. Na de akkor egy ember teljes genomjának, tehát géntérképének ismeretében meg lehet mondani előre, hogy ez az ember nagyban hajlamos a rákra, míg a másik ember géntérképe alapján legalábbis nem igen hajlamos rá? Ezek a bizonyos örökletes daganatokra hajlamosító géneket nagyon jól ismerjük, és azokat nagyon pontosan meg tudjuk határozni, és meg tudjuk mondani, hogy milyen daganattípusra önnek 50-100-szoros kockázata van. Az összes többi genetikai hiba esetében nem tudjuk ezt megmondani. Arról már beszélt, hogy a szerzett genetikai elváltozások minek tulajdoníthatók. Ha jól tudom, a génmutációk egész életünk során ugye végbe mennek a szervezetünkben, de miért van az, hogy némely génmutáció rákot okoz, mások meg nem? A daganat keletkezéséért felelős gének két csoportra oszthatók, az egyik a daganat keletkezést elősegítő gének, és a másik a daganat keletkezés ellen ható génjeink. Ezek a kulcs szereplői a rosszinatú daganat kialakulásának, de a természetes mechanizmusaink működnek, és láthatóan jól működnek, nem mindenki kap daganatos betegséget szerencsére, és nem mindenki, aki például magát kiteszi ismert, erős, rákkeltő tényezőnek, mint amilyen a dohányzás, és mégis a dohányosoknak csak egy kis szerencsére kap olyan betegséget, olyan rosszinatú daganatot, amelyik tehát az ő dohányzással hozott létre. Na de pont ezt kérdeztem, hogy némely génmutáció akkor miért okoz rákot, mások meg miért nem? A génmutáció biztosan tudjuk, hogy rákot okoz. Azt nem tudjuk, hogyha az a egy-két genetikai eltérés az elején létre is jön, mik azok a mechanizmusok, amik nem engedik, hogy ez végigmenjen egy daganatos átalakulásig. Ebben nyilván benne vannak azok a genetikai különbségek, amik én és maga között van, igen. Csak mi nem tudjuk megmondani, hogy pontosan mik ezek, amik magát megvédik, és engem nem. Sokáig mi azt tanítottuk, hogy baktériumok nem tudnak rákot okozni. És ezt arra alapoztuk, hogy egy bakteriális fertőzés nem hoz létre genetikai eltérést a fertőzött sejtekbe. De hát ez a dogma megdőlt, mert a gyomorban van egy fertőző ágens, amit mi egymástól
kaphatunk, ez a Helicobacter pylori nevezetű baktérium, amely krónikus gyulladást, idülgyulladást fog okozni a gyomor nyálkahártyáján, és ez az idülgyulladás az évek során előbb-utóbb táptalaja lesz a rosszinatú daganat kialakulásának. Tehát egyértelmű, hogy van egy baktérium, ha azt mi kezelni tudjuk, és el tudnánk tüntetni a környezetünkből, akkor a gyomorrákjaink nagy része eltűnne. A vírusok esetében pedig nagyon jól ismerjük azt a néhány, nem sok ilyen vírus van, amelyik daganatkeltő hatású. Ezek közül a legelterjedtebb a humán papillómavírus, a HPV, tehát a méhnyakráknak a kiváltó oka. Magyarországon a úgynevezett fejnyaki rákok, szárüvegi rákok, amiben mi sajnos élen járunk a világban, azoknak egy kis százalékát ugyanez a humán papillómavírus okoz, és vannak ritka, elsősorban férfiakban jelentkező nemiszervi rákok, amelyek szintén ugyanezen papillómavírus fertőzés miatt alakulnak ki, és szerencsére ez ellen van most már védőoltás, és azt lehet várni, hogy ahogy ez a most az iskolából kikerülő gyerekek már be vannak oltva, hogy ezek a daganatféleségek szép lassan el fognak tűnni Magyarországról is. Most egy kicsit a ráksejtekről érdeklődnék közelebbről. A ráksejtek miben mások, mint a szervezetünket alkotó bármelyik sejt? A daganataink ész nélkül és kvázi értelmetlenül osztódnak. A sebesség adott esetben nem is kulcs szereplő ebben, mert vannak lassan, meg gyorsan növő daganataink. De a folyamatos növekedés itt a borzasztó. És a másik sajátosság, amiben a daganatos sejtek nagyon mások, mint a normál sejtek, a normál sejtek, ha egyszer befejezték küldetésüket, előregedtek, vagy nehogy Isten bennük valami hiba jött létre, azoknak el kell pusztulnia, a szervezet megtesz mindent, hogy azokat eliminálja. A daganatsejtekben ezek a mechanizmusok, ezek az eliminációs mechanizmusok károsodottak, és még hogyha megváltozott, ha rossz funkciójú, az se számít, az sem pusztul el. Ennek tudják az okát, hogy azok miért nem pusztulnak el? Persze, azok a szabályozó mechanizmusok, amelyek ezért felelnek, azok károsodottak a daganatokban. És akkor ennek lesz ez a végeredménye. Ha megnézzünk egy rosszinatú daganatnak a szabad szemmel látható képét, látjuk, hogy ilyen nagy elhalások, vérzések vannak benne. Belenézünk szövettanilag, látjuk, hogy ott tele van elpusztult szövetrésszel. Miért? Mert ész nélkül osztódik a daganat, és növekszik. Nem számít neki, hogy nincs oxigénellátás megfelelő, nincs megfelelő mennyiségű tápanyag, nincs megfelelő vérellátás, akkor is növekszik. A szomorú az, hogy azok a sejtek, amelyek itt egy ilyen állapotnál túlélnek, azok ki vannak képezve a oxigénszegény körülményre, a tápanyagszegény körülményre. Ezek a ráksejtek? Ezek a rosszinatú daganatsejtek. A legveszélyesebb terroristák keletkeznek ilyen úton. Ha ennek a magyarázatát megtalálnák, az már közel vezetne a megoldáshoz. A magyarázatot tudjuk, csak hát számtalan mechanizmus károsodott addigra már abban a daganatban. Befolyásolni nem tudják akkor. És egy daganatban nem egy hiba van, nem 2 és nem 100. Több 100 hiba. Egy ideig azt tanították, és én egy kicsit pessimista voltam, de elfogadtam, hogy egy daganatban 5-10-20 meghatározó genetikai hiba van, a többi genetikai hiba kísérő. Ma egyre jobban látjuk, hogy az úgynevezett kísérő genetikai hibáknak legalább akkora szerepe van, mint azoknak az általunk meghatározó genetikai hibáknak. És így kiderül, hogy egy daganatnak nagyon sok arca van, nagyon sok hiba van. Jó kérdés, hogy melyiket kellene nekünk kijavítani, vagy gyógyszeresen célozni. Az biztos, hogy egy gyógyszer nem gyógyszer ebben az esetben. Ön az egyik interjúban korábban azt mondta, hogy a daganat működése ellene megy az evolúciós logikának, és az evolúció során kialakult túlélési mechanizmusoknak is. Ez mit jelent? Mikor létrejött az ember, mint a evolúció csúcs terméke, ehhez arra volt szükség, hogy a különböző szövettípusok együttműködése
nagyon szabályozottan működő szerveket hozzon létre. Az agyunkat létrehozza, amiben sokféle típusú sejt, nagyon szigorúan szabályozott működése zajlik. Itt igazán nincs is hierarchia, hanem egy nagyon intelligensen egymás mellé rendelt működés van. Ha valami károsodás éri a rendszert, akkor a rendszer megtesz mindent, hogy a károsodott szervet segítse, a gyógyulását segítse. Itt van az immunrendszerünk, amelyik azért felel, hogy a kórokozókat elpusztítsuk így vagy úgy, de megakadályozza, hogy a szervezetet elpusztítsa. Ez a logika, ez a működés, ez hiányzik a daganatban. Annyi esze nincs a daganatszövetnek, hogy a befogadó szervezetet ne pusztítsa el. Az alapbiológiai játékszabályokat, ami miatt az ember létrejöhetett, és az egysejtűből ilyen soksejtű nagyokos lett, azok közül semmit nem tart be gyakorlatilag. Saját javára próbál használni különben mindenféle mechanizmust, amit más szövetek is használnak, csak éppen a logika az, hogy ő szaporodjon és terjedjen, és újabb szerveket foglaljon el. Na de ha az élővilág fejlődése az evolúciós logika alapján ment végbe, tehát hogy az életképesebb, erősebb fajta él túl, és az szaporodik, ez a fejlődés miért nem tudta kiküszöbölni a pusztulást jelentő rákos megbetegedéseket? Úgy különben a rendszernek egy tagja megtesz mindent, vagy legalábbis igyekszik megtenni mindent, és ez az immunrendszer, amelyik igyekszik megtenni mindent, hogy ezeket a sejteket elpusztítsa. Ha az immunrendszerünk nem lenne ilyen jó, akkor 10-szer, 100-szor annyi daganat keletkezne bennünk, mint így. De keletkezik is? Hát az életünk során a szervezet, az immunrendszer rengeteg rákos megbetegedést küzd le. Ezt így is van, olvastam. Anélkül, hogy az eljutna a megbetegedésig, minden valószínűséggel sokat eltávolít, de sajnos elég sok esetben nem tud jól működni, akár azért, mert a daganat például olyan sajátosságokat fejleszt ki, hogy az immunrendszer ne vegye észre, vagy azért, mert valakinek az immunrendszere nem elég jó. Olvastam egy érdekességet, gondoltam, hogy idehozom, bár nem feltétlenül az ön szakterülete, az, hogy az elefántok például nagyon ritkán lesznek rákosak, a cápák pedig szinte soha. Tud adni erre bármiféle magyarázatot? Beszéltünk az emberi sejtekben keletkező génhibákról, és arról, hogy a hibajavító rendszerek felelősek azért, hogy ezek ki legyenek javítva. Ezeket a hibajavító mechanizmusokat egy fehérje felügyeli, illetve egy társulásban dolgozik. Ugye ezt a fehérjét a Genomunk őrzővédő Kft-nek nevezik, és ez a fehérje emberben 2 génkópiával szerepel. Egyet apai, egyet anyait hoztunk. Ha csak az egyik génben génhiba keletkezik, akkor nekünk már annak a sejtnek, illetve ha ezt örököltük, akkor az embernek, minden szövetünknek nagyobb az esélye, hogy nem tudja kijavítani a keletkező génhibákat, és egy idő után annyi lesz belőle, és azokat a géneket is eltrafálja, amelyek majd a rákért felelősek. De visszatérve az elefántokra, megdöbbenve tapasztalták, hogy az elefántnak 20 féle ilyen fehérjéje van. Nem egyféle, mint az embernek. 20 féle. Tehát, hogyha ott az egyiket valami károsítja, genetikailag nyilván, akkor van még 19 másik, amit előhúz, és azzal dolgozik. És akkor mennyi van a cápáknak, hogy ők sohasem betegszenek meg rákban? Ott is valami hasonló szituáció áll fenn. Tehát úgy néz ki, hogy evolúciósan ebből a fehérjéből sokkal több volt, aztán az ördög tudja miért, lezserségből, valami másból kifolyólag azt mondták, hogy 1, illetve 2 elég lesz. Arra van egyszerű magyarázata, hogy miért halálos betegség a rák? Azért halálos betegség, mert a rossz illatú daganatnak ez a jellemző biológiai képessége, hogy nem csak az, hogy addig nő, ameddig akar, hanem az áttétképző képesség. És ez az áttétképző képesség azt jelenti, hogy más szerveinket is elfoglalja a betegség. Ugye azt mondják, hogy mikor egy
daganat keletkezik, mondjuk egy emlőrák, egy korai emlőrák, 1,5 centiméter nagy, 1 centi. Van benne 10 a 9-en az 1 milliárd daganatsejt. Amikor a beteg meghal, és áttétes betegségben szenved, azt mondjuk, hogy ez 1000-szer lesz több. 1000 milliárd daganatsejt. Körülbelül ennyi, amivel nem tudunk már együtt élni. Ennél kevesebbe is be lehet sajnos halni, például gondoljunk csak az agyi áttétekre, ott sajnos néhány áttét is el tudja pusztítani a beteget. De a legtöbb szervünk esetében nem ilyen súlyos a helyzet. A májáttétek például nagyon sokáig lehet vele együtt élni, mert a májnak a úgynevezett tartalék kapacitása nagyon nagy, és amíg ott 20-30%-a működik a májszövetnek, a máj működik. Tüdő esetében is elég sok áttét lehet a tüdőben, de azért a megmaradt épp tüdőszövet még oxigént tud hozni. De sajnos az agyi áttétek esetében ez nem így van, ott sokkal kevesebb is halálos lehet. De akkor jól értem a választ? Tehát az áttét a magyarázat arra, hogy miért halálos betegség a rák? Igen. Mert hogy tovább terjed. Ha maradna azon a helyen, ahol keletkezik, akkor sokkal nagyobb esély lenne kigyógyulni belőle, ugye? Hát nem sokkal nagyobb, meg lehet gyógyítani. Így vagy úgy. De sajnos meg tudnak szökni innen daganatsejtek, és ha megszöknek, akkor ezek folytatják az ő saját biológiai programjukat, ami pedig a terrorizmussal egyenlő. A rák csak túlélhető néhány évvel, vagy véglegesen is fel lehet gyógyulni belőle? Egy nemrég adott nyilatkozatából, mintha azt hallottam volna ki, hogy etéren gondolkodásváltás zajlik, azaz alakulóban van egyfajta gyógyászati kompromisszum, amelynek eredményeként megtanulhatunk akár együtt is élni a daganatokkal. Ha áttétig jutott a betegség, nagyon naív dolog azt mondani, hogy mi meg tudjuk gyógyítani a beteget ebbe az állapotba. Mi kiegyeznénk azzal, hogy együtt tudjunk élni ezzel a betegséggel. És erre mondjuk különösen itthon azt, hogyha egy cukorbetegséggel, egy magas vérnyomás betegséggel együtt tudunk élni, nem tudjuk meggyógyítani, kezelni tudjuk. Az áttétes betegséget szeretnénk mi egy ilyen állapotig eljuttatni. Ha hatékony terápiát találunk, ezt a betegséget le lehet lassítani, adott esetben le lehet állítani, hogy ne nőjön, ne terjedjen tovább. De akkor mi a válasz a kérdésemre? Túlélhető néhány évvel, vagy véglegesen is fel lehet gyógyulni a rákból? Találkoztam olyan beteggel, aki a áttétes betegségével hosszú évekig élt, és nem áttétben halt meg, pedig igazoltan voltak áttétei, de ez a kivétel, ami csak erősíti a szabályt. Mi boldogok vagyunk, hogy mondjuk egy metasztatikus, tehát áttétes, tüdőrákos beteg túlélését meg tudjuk nyújtani 3-5-8 évvel is szerencsés esetben. Más daganattípusok, például emlőrákok esetében sokkal jobbak vagyunk ma már terápiásan, de nem tudjuk meggyógyítani. Ugye már hallottuk öntől, meg hát alapvetően azt tudjuk is, hogy az immunrendszer véd meg bennünket a kórokozóktól, de a ráksejtek ellen miért nem tud teljes körűen megvédeni az immunrendszer, általában még külső segítséggel, tehát terápiákkal sem? Az immunrendszerünk kétféle módon is küzd a daganat ellen, az egyik egy úgynevezett velünk született immunitás, a másik pedig a tanult immunitás. Ugye a tanulási folyamat, az immunrendszer megtanulja azt a megváltozott daganatsejtet, és arra célzottan katonákat küld ki, hogy elpusztítsák ezeket a sejteket. Ezek a T-sejtek? Így van, a T-sejtek teszik ezt. A probléma az, hogy ha nekünk van egy rossz indulatú daganatunk, abban azt szokták mondani, 30-40-50 féle típusú rosszatú daganatsejt van. Így az immunrendszer nem tudja elpusztítani azt a megváltozott sejtet. Ennél rosszabb, hogy olyan fehérje jelenik meg a daganatsejtünk felszínén, amelyik meg az aktív katonát leállítja. Azt mondja, hogy ne támadj.
Tehát a T-sejt elveszíti tulajdonképpen az alaptulajdonságát, a felismerő képességét? Így van. Ez a daganatainkban durván a 1/3 ez a mechanizmus van jelen. Az a sejt, amelyikben ilyen létrejön, az meg túléli a támadást, ezért előbb-utóbb ő fog elszaporodni a daganatban, és nem azok, amelyeket az immunrendszer már el tudott pusztítani. Ott van az immunsejt a daganatban, de nem öli meg a daganatsejtet. Ezt fedezték fel, és erre találták ki ezeket az új immunonkológiai gyógyszereket, amelyek azon esetekben, ahol a daganatban ez a mechanizmus dominál, nagyon hatékony tud lenni. Erről majd még fogunk beszélni. Az idők előrehaladtával hihetetlen mennyiségű betegséget volt képes az orvostudomány véglegesen is akár meggyógyítani. A rákot miért nem? Mert hogy a rák egy ilyen értelemben genetikai betegség. Sok gén kóros működéséből jön létre, és a betegség bonyolult, mert nem egy szervet érint, hanem egyre több szervet érint. Tehát a feladat, ami előttünk áll, sokkal komplexebb, mint a többi betegség esetében, ahol van egy jól körülírható feladatunk, ott van a szív, ott van annak az érellátó rendszere, abban van a hiba. Ha egy szűkület van, azt megjavítjuk, ha egy újabb keletkezik, azt is ki tudjuk javítani. Ha egy harmadik, akkor a harmadikat is megcsináljuk, de még mindig egy szervvel játszunk, 3-4 érággal. Itt meg az egész szervezettel kell foglalkozni, folyamatosan monitorozni, kezelni, felügyelni, diagnosztizálni, nyomon követni, hogy mi történik. Sokkal bonyolultabb feladat. Ahogy én tudom, ma a kemoterápia, a sugárterápia és a sebészeti megoldása a rák kezelésének általános módja, és itt vannak ugye a legújabb fejlemények, az úgynevezett immunterápia vagy a génterápia. Kérem, azt mondja el, hogy az első 3 esetben mi történik. Kezdjük talán a kemoterápiával. Mit jelent a kemoterápia? Tehát ez a legősibb gyógymód a rákbetegség kezelésére. Ha a daganatszövet osztódik, mert ez az egyik jellegzetessége, hogy folyamatosan osztódik, akkor olyan gyógyszereket kell alkalmazni, amelyek sejtosztódást gátolnak. A kemoterápia gyógyszeres kezelés, ahol mi olyan gyógyszereket választunk, amelyek igyekeznek megakadályozni a sejtek osztódását. Sejtosztódás blokkolók. A rákos sejtek osztódását próbálják megakadályozni, de mellékesen minden sejtosztódását képesek. Úgyhogy a kemoterápia az egy nagyon hatékony gyógyszer, de nagyon sok mellékhatással jár. Milyen fajta mellékhatásokkal jár? Azon szöveteinket is biztosan károsítja, amelyek hasonlóan osztódnak, mint a daganatsejtek. Tehát az osztódó sejtjeink vannak a emésztő rendszerünkben, ezért jár a kemoterápia ilyen emésztőszervi panaszokkal, bántalmakkal. Elég súlyos bőr károsodások jöhetnek tőle létre, de a csontvelőben is súlyos pusztítást tud végrehajtani, ezért ezeket a kemoterápiákat nem lehet hosszasan alkalmazni, hanem relatíve rövid időre kell hatékonyan, és aztán utána reménykedni benne, hogy ez az intenzív kemoterápia megtette a daganatkárosító hatását is. Mikor van szükség a sugárterápiára, amikor már nem hat a kemoterápia? Nem. A sugárterápia különben sokszor önmagában is elég hatékony lehet. Hogyha világosan meg tudjuk a sugárterápia számára határozni, hogy hol van a daganat, akkor ma már ezek a korszerű sugárterápiás eljárásokkal szét lehet bombázni kvázi azt a daganatot, anélkül, hogy olyan nagy károsítást okoznánk a környező szövetekbe, annyira pontosan lehet célozni. Csak a sugárterápia esetében világosan meg kell mondanunk a célpontot, és azt látnunk kell, képalkotó vizsgálattal azonosíthatónak kell lenni. Ugye, amit a sugárterápia során a szervezet egészséges részéből is elpusztítanak, mert ugye ez elkerülhetetlen, az a szervezetben újra termelődik, tehát újra nő?
Igen, az esetek döntő részében igen. Az egy másik probléma, hogy ugye a sugárzás az a DNS-t is károsítja, és nem csak a daganatsejt DNS-ét, hanem a normális sejtek DNS-ét, aminek sajnos lehet késői szövődménye az, hogy esetleg emiatt az így károsodott szövetben esetleg rosszindulatú daganat alakul ki, egy más típusú, ezért is ezeket a betegeket állandóan monitorozni kell, hogy korán fölismerjék az ilyen típusú úgynevezett késői szövődményeket. Na most a rák kezelésének harmadik általános módja ez a bizonyos sebészeti megoldás, amikor sebészeti megoldással el kell távolítani a daganatot. Ez maradéktalanul sikerülhet, illetve ennek mi a kockázata? A sebészi eltávolításnak két feladata lehet. Az egyik, amikor felismerünk egy kiindulási helyen lévő daganatot, próbáljuk azt maximálisan eltávolítani, és azt a sebésznek kell megtennie. Ennek lehet persze anatómiai akadálya, sajnos a tüdőrákok egy részében, sőt a nagy részében nincs, de szinte az összes többi rosszantú daganatunk esetében, ha korai, kicsi, még nem szétterjedt daganatról van szó, ott sebészi eltávolítás kell, mert a teljes gyógyulás esélye akkor a maximális. És le lehet szedni sebészeti beavatkozással bármelyik szervünkről egy rákos daganatot, mert ha jól tudom, ilyenkor nem egyszerűen kivágják a daganatot, hanem a daganat környezetét is megtisztítják. Úgynevezett biztonsági céllel kell dolgozni. A probléma az, ha ott életfontos szervek vannak, mert akkor ennek a biztonsági zónának a mérete nem lehet optimális, és hát csak gondoljunk egy agydaganatra. Hát ott a biztonsági zóna az nagyon nagy ára van a biztonsági zónának, túl nagy az ára. Ezért például az agydaganatok eltávolítása esetén nem tudják ezt a úgynevezett onkológiai elvet követni, hogy az egész daganatot a határán túl eltávolítsuk. De szerencsére csak az agydaganatok ilyenek, és ők nem a leggyakoribbak. Az előbb részletezett kezelési módszerekben, tehát a kemoterápiában, a sugárterápiában, illetve a sebészeti megoldásban van még fejlődési lehetőség? A precizitásban van, ebben biztos segíteni fog a komputer, tehát a számítógép vezérelt technológia, vagy segíthet, de majd ki fog alakulni biztos más is, amire én nem is merek gondolni. Akkor most kérem szépen, hogy nézzük az új gyógyítási fejleményeket. Mi az az immunterápia? Az immunterápia nagyon eltér az eddig taglalt terápiatípusoktól. Először is nem károsítja a daganatsejt genetikáját se, meg a normális sejtünk genetikáját. Ilyen értelemben meghaladja akkor a kemoterápiánál alkalmazott módszert? Igen, és nem befolyásolja az osztódó normál sejtjeink működését, szemben a kemoterápiával, vagy akár a sugárterápiával. Tehát nagyon más szövődményei vannak, ha vannak. Másik újdonság az, hogy igazán nem is a daganat sejtet célozzuk a terápiánkkal az esetek döntő részében, hanem az immunrendszer sejtjeit segítjük ahhoz, hogy a daganatsejt ellen tudjanak küzdeni hatékonyan. Javítják az immunrendszer felismerő képességét? Felismerő és küzdő képességét. Mert hogy ugye arról van szó, hogy egy olyan gátló mechanizmust célzunk, próbálunk kikapcsolni, amelyik megakadályozza azt, hogy az immunsejt a daganatsejtet elpusztítsa. 2018-ban két kutató, a japán Honjo Tasuku és az amerikai James Allison kapta az orvosi Nobel-díjat, akik az immunrendszer szempontjából vizsgálták a rákot. Ők mire jutottak, és amire jutottak, az mennyiben segítette az immunterápiák kidolgozását? Hát az ő munkájuk volt az alapja az immunterápiák kidolgozásának. Az immunválaszt elindítani, az is egy szabályozási rendszer, utasítások kiadásával indul el, aztán végrehajtja a funkcióját az immunsejt
elpusztítja a megváltozott sejtet, szerencsés esetben ez mondjuk a daganatsejtünk, de az immunrendszernek a működése nem lehet folyamatos, annak meg kell állnia, mert kárt fog tenni az a katona, ha ott vaktába lövöldözik tovább, és ezért legalább olyan hatékony a leállítás, a immunműködés leállító szabályozó rendszer, mint az elindító. És ők ezt fedezték fel, ezt a bonyolult rendszernek az első legfontosabb elemeit. Hogy hogyan kell leállítani? Hogy hogyan állítja le az immunrendszer normálisan a működését. Az immunterápia után kérem szépen, hogy beszéljünk a másikról, a génterápiáról. Miben áll a génterápia lényege, amely, ha jól tudom, inkább csak most még kísérleti szakaszban van? Az immunrendszert lehet génterápiás eszközökkel megtanítani arra, hogy hatékonyan támadja meg, és ismerje fel és támadja meg a daganatsejtet. Azt szokták csinálni, hogy a betegből kiveszik azokat a immunsejteket, akik ott jelen vannak, és őket fölszaporítják, és a daganat fehérjét megismertetik velük, és az várható, hogy olyan intelligens tud lenni ez a kezelési mód, hogy ezek az immunterápiás eljárások szelektíven csak a daganatot pusztítsák. Ugye a gén az nagyon kicsi. Hogyan lehet a nagyon pici hibás gént módosítani, kijavítani vagy eltávolítani? Én nem vagyok genetikus, de ilyen genetikai ollózás útján juttatják be a géneket ezekbe a sejtekbe. Tehát magyarul nem követünk el hibát közben. Csak azokba a sejtekbe tesszük bele, amelyikbe bele akarjuk vinni. Másba nem. És stabilan be tudjuk juttatni, és akkor, ha ezek a sejtek tovább szaporodnak ott a petricsésében, mindig be ugyanaz a új gén lesz már benne, mert ugye lemásolja az egyik sejt a másikról. Most csak képzelje el, hogy ma mondjuk a Kaposvári kórházban egy nap, nem tudom én, 20-30-40 beteg kap valamilyen onkológiai kezelést, reggel bejönnek, kapnak egy infúziót, egy óra alatt megtörténik, és hazamennek. Egy ilyen kezeléshez arra van szükség, hogy a beteg befekszik a kórházba, leveszik a vérét. Ott van egy biológiai laboratórium valahol az emeleten, ahol hetekig tenyésztik az ő T-sejtjeit, és utána ezt vissza kell adni a betegbe. Mindez steril körülmények között, semmilyen fertőzés nem érheti a rendszert. Ez infrastrukturálisan egy óriási kihívás lesz az onkológia számára, és nem csak Magyarországon, mindenütt. Ugye ez azt jelenteni, hogy a betegágyhoz levisszük a géntechnológiai laborokat. Nem tudom elképzelni, hogy ez hogy lehet abban a mennyiségben megcsinálni, ahány rákos betegnek szüksége lenne ilyesmire. Hogy ezt ma nem alkalmazzák nagyon nagy számban, ennek ez az oka, vagy inkább még az, hogy a technológia nem teljesen kiforrott? A válasz az is. Maga a technológia már lassan rendelkezésre áll, csak azt nem látjuk, hogy lehet ezt populációs szinten megvalósítani, hogy ne csak a néhány beteg részesülhessen ebből, hanem mindenki, akinek ilyenre szüksége van. Sokat lehet hallani az utóbbi években a célzott gyógyszeres kezelésekről is. Ez mit jelent? Itt most már nem kemoterápiát alkalmazunk, ahol a normális osztódószövetet is bántjuk, hanem célzottan fejbe lőjük a daganatsejteket. És azért tudjuk megtenni, volt az elképzelés, mert ott ezekben a daganatokban jellegzetes, meghatározó genetikai hibák vannak, ami miatt megváltozott működésű fehérjék, 1-2 ott van, és akkor arra kitalálunk egy jó gyógyszert, egy blokkolót, hogy az a fehérje nem működjön, és ezzel megoldjuk a daganatok kezelését. Az biztos, hogy egy új szemlélet elterjedt, és sok új gyógyszert alakítottak ki, és ezek tulajdonképpen egy újabb ágát hozták a rák elleni gyógyszereknek. Emiatt nekünk nagyon jó diagnosztikát kell csinálnunk, pontosan azonosítanunk kell a lehetséges, ilyen értelemben gyógyszer célpontokat abban a daganatban. Tehát fel kell jól ismerni annak a ráknak a specifikumait, és annak a gyógyszernek, a célzott gyógyszeres kezelés alkalmával alkalmazott gyógyszernek is ugyanolyan specifikumokat kell kialakítani, hogy a kettő találkozzon. Így van, pontosan.
Ezen gyógyszerek alkalmazásával mi történik a daganatban? Első lépésben általában nagyon jó terápiás válasz történik, és aztán megindul a versenyfutás az emberi intelligencia, a gyógyszeripar és a daganat között. Tudnék, ugye mondtam, hogy egy daganat sokszínű genetikailag, nem csak mi vagyunk egymástól különbözők, a daganatsejtek is egymástól különböznek genetikailag, és a daganatban, ha ott volt néhány kis klónocska, ők fognak elszaporodni. És akkor látjuk, hogy néhány hónap, vagy egy év, vagy 2 év után újra kinőtt a daganat, ott van benne ugyanannak a génnek a hibája, csak más típusú hiba. Akkor a gyógyszeripar csinált erre a újabb gén hibára gyógyszert. Ez volt a második generáció. Ezt alkalmazták, nevetett egyet a daganat, és újabb genetikai károsodás volt ugyanazon génben, erre ki kellett fejleszteni a harmadik generációs gyógyszert. Már egyes esetekben már 4., 5. generációs gyógyszernél tartanak. Ennek révén például a hematológiai vérkészítőszervi daganatok esetében például a krónikus mieloid leukémiás betegek túlélését már ilyen évtizedre lehet meghosszabbítani, de ennek ez volt az ára, ez a tanulási folyamat, és ez a hatalmas fejlesztési folyamat. De ha jól értem, ön minden esetre ígéretes jövőt jósol a célzott gyógyszeres kezeléseknek? Ezek beépültek ma a terápiába. A probléma a mi gondolkodásunkban van szerintem, mert eddig tulajdonképpen úgy zajlottak a klinikai fejlesztések, hogy az új célzott gyógyszert a klinikai vizsgálatban a meglévő standard kemoterápiához hasonlították. És akkor, hogyha ennél legalább ilyet tudott hozni az új célzott gyógyszer, vagy ennél egy kicsit jobbat, mint a kemoterápia? Akkor törzskönyvezték az új gyógyszert. Miért is nem kombináljuk a kettőt együtt? Nem egymás ellen kell versenyeztetni ezeket a terápiákat, hanem ki kell használni az együttes képességeiket, és adott esetben egymással is lehet és kell kombinálni. A válaszából az érződik ki, mintha konkurenciaharcról is lett volna szó. Tehát akik mondjuk a célzott gyógyszeres terápiára esküdtek, azok voltak az egyik csoport, akik a hagyományos kemoterápiára, azok meg a másik, és ezek kicsit egymás ellenében próbálták legyőzni a másikat. Én nem kritizálom a gyógyszeripart, nyilvánvaló ez egy hatalmas vetélkedés, de most már ki lehet nőni ebből az infantilis korból, azt gondolom, mert az eredmények azt mutatják, hogy ezeknek a terápiáknak az egymással való kombinációja tud igazán hatékony lenni. Azt tudjuk, hogy vannak sikertörténetek a rák gyógyításában, és vannak kudarcok. Miért sikertörténet mondjuk a mellrák gyógyítása, és miért kudarc a hasnyálmirigyráké? Az emlőrákot nagyon jól megismertük, nem csak patológiailag, biológiailag, hanem genetikailag is. És az volt a szerencsénk, hogy azok a jellegzetes genetikai hibák, amik itt vannak, relatíve egyszerűen voltak célozhatók, és akkor így nagyon hatékony terápiákat sikerült kialakítani. És miért nem volt ugyanilyen egyszerű a hasnyálmirigyrákét ugyanígy felállítani? Azért nem, mert ennek a daganatnak számunkra az a szerencsétlensége, hogy egy olyan genetikai hiba van benne, egy olyan úgynevezett daganat indukáló génhiba, amelyik ellen mind a tavalyi évig semmilyen gyógyszert nem tudtunk kialakítani. Sőt, le is mondtak szinte a gyógyszeriparban róla, és ez a génhiba, ez gyakorlatilag a 90%-ában a hasnyálmirigyrákoknak ott van. Tehát nem csak az a baj, hogy, és visszatérhetünk a sebészethez, hogy nem biztos, hogy a sebész a hasnyálmirigy rákot ki tudja operálni, mert nagyon nehezen operálható, hanem az a genetikai hiba, ami ráadásul benne van, az nagyon nehezen volt megközelíthető a gyógyszeripar számára. De miért bonyolultabb az egyik, mint a másik? Ez a kérdés. Azért, mert ez a fehérje nagyon különleges. A hasnyálmirigyráké? Ez a bizonyos fehérje, amelyik a hasnyálmirigyrák kiváltásának a vezérlője, a kulcs szereplője. Nem volt tapasztalat, hogy ezt hogy lehet mégis kontroll alá vonni. Még
2020-ban is azt írták a terület legnagyobb tudósai, hogy nem lehet gyógyszert csinálni ellene. Azt nem éri rá kellene. Igen, és akkor az történt, hogy Biden alelnöksége alatt elindították a Cancer Moonshot program. Tehát az volt a feladat, hogy ez ellen, a fehérje ellen, ami a leggyakrabban mutált daganat gén, ez ellen csináljanak gyógyszert. És ez sikeres lett ez a kutatás, és most már az egyik típusú genetikai hibára klinikailag hatékony terápia jelent meg. A probléma az, hogy például pont a hasnyálmirigyrákban nem nagyon hat ez a gyógyszer, tehát itt még további fejlesztésekre van szükség, de most már látszik az alagút végén a fény, hogy lehet az ilyen típusú génhibával rendelkező daganatokat is, ha ügyesek vagyunk, és nagyon ügyesnek kell lenni, tudunk olyan gyógyszert csinálni, amivel kezelni lehet. A statisztikák szerint legalábbis a rák meghatározó módon nem annyira a fiatalok és a fiatal felnőttek tipikus betegsége. Ilyen értelemben a rákra lehet úgy tekinteni, mint a hosszabb élet civilizációs adójára? Az biztos, hogy ugye a hosszú életünk során egyre többször hibázik, öregszik az a rendszerünk a sejtekben, amelyik a genetikai hiba kijavítására szakosodott. És minél tovább élünk, annál inkább van esély arra, hogy egy-egy genetikai hiba nem lesz kijavítva, és hát ezt például úgy ellenőrizték, vagy úgy jöttek erre rá, hogy különböző életkorú emberekből vettek vért, és nézték, hogy a vérben lévő vérsejtjeink, magvas vérsejtjeinkben van-e genetikai hiba. És akkor azt látták, hogy a újszülöttek esetében közel 0, és akkor úgy valahogy a 20-as évektől, de elsősorban inkább ugye a 30-40-es évektől kezdve, ezekben a sejtekben egy-egy olyan genetikai hiba jelent meg, amelyről mi tudjuk, hogy a leukémiák kialakulásának fontos meghatározó szereplői. Ugye még nincsen a betegben leukémia, de már a ott keringő sejtekben azon kulcs génhibák közül egy-egy megjelenik, és akkor ez a 70-80-90 év környékén már egy kritikus értéket kezd el érni, mert ott már lehetett találni olyan embereket, akiknek nem volt leukémiájuk, de már 5-6 ilyen meghatározó genetikai hiba is jelen volt, tehát ott már nem sok múlik azon, hogy ez, ha egy sejtben megjelenik, az elindíthatja ezt a folyamatot. Van egy másik ellenőrzés. Nézték a bőrsejteket. Ugye az UV-sugárzás az folyamatosan ér minket, meg a kozmikus háttérsugárzás is, de ebből az UV jelenleg ugye a civilizációs ártalom vagy szövődményünk. Ugyan a pigmentsejtjeink mindent megtesznek, igyekeznek megvédeni a hámsejteket attól, hogy az UV-sugárzás ne érje őket, és a hibajavító rendszerek próbálják, ha véletlenül létrejönnek, kijavítani, de az egyre idősebb bőrben egyre több ilyen hiba marad kijavítatlanul. Na most akkor én mondok egy legalábbis látszólagos ellentmondást. Valahol ön azt nyilatkozta, az ember biológiailag nagyjából 120 éves életre van hitelesítve, és ha a ma élők közül mindenki megélhetné ezt az életkort, akkor ennek leteltével nagy valószínűséggel mindenki rákban is halna meg. Ha viszont ez így lenne, tovább folytatva ezt a formál logikát, akkor azt kellene mondanunk, hogy a rák az nem más, mint maga az öregedés. Tehát akkor a rák elleni kutatások meg kísérletezgetések nem több, mint reménytelen kapálózások az elkerülhetetlen öregedés ellen. Igazam van? Én csak azt mondtam, hogy a 120 év elérésével szinte garantált, hogy mindenki rosszinatú daganatban fog szenvedni. Azt nem mondtam, hogy abban is fog meghalni. Ha megnézzünk akár Magyarország, de bármely ország rák statisztikáját, azon soha nem szerepel a leggyakoribb rosszinatú daganat, ez pedig a bőrnek az úgynevezett bazaliomája.
Ez azért nem szerepel, ez UV-sugárzás indukált bőrdaganat, tipikusan különben a egyre magasabb életkorban keletkezik, de az a szerencsénk, hogy ez egy buta daganat, ugyan rák, szövettanilag és minden szempontból úgy néz ki, mint egy rossz illatú daganat, egy dolgot nagyon-nagyon rosszul tud, az áttétképzést. Lehet, hogy lokálisan, helyileg terjedni tud, de nem tud igazán áttétet képezni. Csak sajnos több ilyen daganatunk is lehet, ami az életkor emelkedésével egyre gyakoribbá válik. Az ember abban reménykedik, hogy ugyan sokáig él, de ha sokáig él, akkor van esélye megélni azt, hogy egyre újabb és újabb intelligens terápiák lesznek, meg korán tudjuk felismerni. Illetve előtte egyre több rákot is szerez, de majd az egyre intelligensebb terápiák megoldják ezt, és akkor az élet a végtelenségig Ez nyújtható. az ára a hosszú életnek. Valamivel fizetni kell érte. Na, ha már a fizetséget említette, kérem szépen, hogy beszéljünk most akkor egy kicsit az említett rákterápiák árairól is. Kivétel nélkül mindegyik nagyon drága? Hát nem. A kemoterápia a legolcsóbb. Ugye a sugárterápia se olcsó igazán, ugye ott igazán maga a műszerezés nagyon drága, de az új úgynevezett smart, intelligens, daganatellenes gyógyszerek nagyon drágák, a célzott terápiák is, és az immunterápia is. Sokkal drágábbak, mint a kemoterápia, ami hát egy óriási probléma a egészségbiztosítók számára, különösen egy olyan országban, ahol ilyen gyakoriak az előre haladott daganatok, mint például hazánkban. Melyekhez lehet hozzájutni Magyarországon, és melyekhez nem? Vagy mindegyikhez, ha az embernek van rá pénze? Általában inkább késéssel jönnek be az újabb drága gyógyszerek. Az egy nagy probléma, hogy ezeket a korszerű terápiákat előbbre haladott stádiumban alkalmazzuk, mint ahol lehetséges volna. Tehát később vetjük be, mint ahol szükséges lenne. Így van, mert hogy nem tudjuk anyagilag finanszírozni azt, hogy korábban alkalmazzuk, és akkor abban az előrehaladott stádiumban viszont a hatásosságuk kisebb lesz, mint ha korábbi stádiumban alkalmaznánk. Sokféle történetet lehet hallani olykor már a banális rákgyógyászati eljárások árairól is, amit egyre kevéssé bír a közös kassa. De divatos csoda eljárásokról is olvasni, amelyeknek az árát olykor csak privát adományokból tudják a szerencsésebbek hozzátartozói összekalapozni. Nem fenyegete ez azzal, hogy rövidesen a daganatos betegségek korszerű gyógyítása csak a tehetősek kiváltsága lesz majd? Itt a kérdés a rendelkezésre álló pénz. Biztosítjuk-e azt, ami ehhez a onkológiai betegszámhoz, az ilyen kedvezőtlen stádiumban felfedezett daganatokhoz optimális lenne. Mindig lehet több pénzt költeni, persze, mindig lehet több pénzt, de mi nem költünk annyit, amennyi a mi gazdasági fejlettségünktől megengedhető volna. Tehát kevesebbet költenek? Igen, sajnos. De ezzel azt is mondja akkor, hogy rövidesen, tehát a daganatos betegségek korszerű gyógyítása a kiváltságos rétegnek lesz a privilégiuma. A biztosítottaknak a feladata, hogy kellő nyomást, társadalmi nyomást helyezzen a ellátórendszerre, a politikára, hogy ezeket a kérdéseket prioritásként kezelje és próbálja megoldani. Mert úgy érzi, hogy ezeket ma még nem prioritásként kezeli? Vagy minden szakterület megpróbál lobbizni a saját területéért? Pontosan ez történik. Jelenleg inkább az látszik, hogy a különböző szakterületek küzdenek egymással, de nagy fejlődés van, mert például ugye évekig gond volt a korszerű diagnosztikai eljárások alkalmazásában, aminek pénzügyi alapjai voltak. A finanszírozottság hiába alakult ki, a technológia hiába voltak meg a műszerek, hogyha az eljárásokat nem
finanszírozzuk, akkor nem tudjuk megmondani, hogy kinek milyen korszerű terápiára legyen szüksége. Ebben óriási változás következett be. Akinél szükséges, annál el tudjuk végezni ezeket amúgy nem olcsó vizsgálatokat. Még mindig nem arról beszélünk, amiben maga a gyógyszer kerül, de az se igaz, hogy a gyógyszer drága, de a diagnosztika olcsó, mert például egy ritka génhibát kimutatni egy daganatban, ugye, ami néhány százalékban fordul elő, azt jelenti, hogy 100 vizsgálatot kell ahhoz elvégeznünk, hogy találjunk egy olyan beteget, akinél azt a költséges terápiát kell alkalmazni. Már pedig annak a 100 vizsgálatnak az ára lehet annyi, mint a drága gyógyszer. Jelenleg azért a döntő többsége a kezeléseknek a államilag finanszírozott rendszerben történik, nem a magán szférában. Hát ma már azért ez ennél vegyesebb, mert az állami rendszerről is be lehet férkőzni magánúton. Tehát ma már rengeteg intézmény kinyitotta a kapuit azok előtt, akik önmagukat, ha betegek, vagy hozzátartozóikat tudják finanszírozni. De ez az onkológián belül nem egészen így van, ahogy én látom. A magánszféra azért ebben meglehetősen passzív még, mert hogy nagyon költséges diagnosztika, nagyon költséges a terápia, a képalkotási feltételek is nem filléres dolgok, tehát azért itt nehéz költséghatékonyan működni, illetve biztos lehet, de azért ez a feladat döntően az állami egészségbiztosítónak a feladat körében van ma. De azt mondja, hogy egy kicsit máshonnan közelítsünk, hogy manapság kivétel nélkül minden terápiára van lehetőség Magyarországon is, amellyel a daganatos betegségeket kezelik, gyógyítják világszerte? Azt mondom, hogy a Európában törzskönyvezett gyógyszerekhez a magyar betegek is hozzá tudnak férni. A hozzáférés útja, módja az egy elég sajátos mód, mert ugye egyedi méltányosság, abban minden belefér nyilvánvalóan. Az önvéleménye szerint mire lenne szükség a rákos megbetegedések hatékonyabb gyógyításához, hogy az Európai Unió tagállamai közül ne Magyarországon halljanak meg a legtöbben rák következtében? Ugye nálunk 100 000 emberből 345 veszti életét rák miatt, míg az uniós átlag 100 000 esetében 257 halál, vagyis 100 000 emberből csak nem 100-zal többen halnak meg nálunk rákban, mint az EU-s tagállamokban átlagosan. Tehát mire lenne szükség a magyar egészségügyben, sokkal hatékonyabb legyen például a rákbetegek gyógyítása, ha már egyszer a diagnosztikában, egyáltalán a felismerési mechanizmusban minden a rendelkezésünkre áll, és tulajdonképpen ugyanazokat a terápiákat tudja Magyarország is nyújtani a betegnek, mint a világ bármely pontján. A folyamat elején meg a végén van két nagyon más szituáció. Az egyik, hogy a daganatok korai felismerése sokkal kevésbé sikeres projekt itthon, mint a környező vagy a nyugat-európai országokban. Ennek az az következménye, hogy a gyógyítható, sőt a rák megelőző állapotokban nem távolítjuk el azokat a léziókat a betegből, amiből majd a rossz indulatú daganat lehet, és akkor ott lesz a probléma, hogy kezelnünk kell a rossz indulatú daganatot. A másik vége, amiről már beszéltem, hogy ezeket a új korszerű terápiákat előre haladottabb állapotban alkalmazzuk, mint a nyugat-európai országokban, ahol a biztosító igyekszik minél korábbra hozni ezeket a kezeléseket, ahol ezeknek a legnagyobb a hatékonysága. Akkor kérem, hogy értse jól, amikor felteszek most egy tulajdonképpen szentségtörőnek hangzó kérdést. Az ember ugye halandó, tehát mindenképpen meghal, ebben teljes az egyenlőség, nincs kivétel. De ha nem fiatalon, hanem egy teljes élet után rákban hal meg valaki, és nem mondjuk végelgyengülésben, amikor a fontosabb szervei felmondják a szolgálatot, az miért baj? Ön szerint miért tekintik az emberek ezt bajnak? A probléma a rákos betegséggel, hogy azért az egy szenvedés. Az nem egy happy life, amikor valakinek előre haladott daganata van. Az előre haladott daganatban szenvedő betegek súlyvesztése bekövetkezik, ez a daganatos senyvedés. Nagyon gyakran az áttéteik miatt fájdalmaik vannak, súlyos fájdalmaik.
Tehát az nem az a boldog öregkor, ülök a fotelban, az életminőség, az nagyon-nagyon rossz, ami ott van. Persze be fog következni a daganat előbb-utóbb, nagy az esélye, minél idősebbek vagyunk, de ilyen szenvedéssel jutni el odáig, ami a daganatos betegekben, az előrehaladott daganatos betegekben van időskorban, azért az egy súlyos betegség. Ezért mondják azt, hogy az egy dolog, hogy valakinek ilyen előrehaladott betegség van, mindent meg kell tennünk, hogy legalább ne fájjon. De miért nem képes az orvostudomány legalább a fájdalomcsillapításban tökéletesen működni? Úgy látszik, hogy ez a kérdés még mindig nem megfelelő prioritás. Sokkal nagyobb figyelem és tudományos érdeklődés övezi az új célzott terápiák kialakítását, mint az ilyen típusú úgynevezett szupportív, támogató terápiákat. Csak az könnyű nem figyelni rá, vagy lespórolni róla. Nem használjuk azokat a gyógyszereket, amivel legalább ezt a részét meg tudnánk akadályozni. Nem használják ezeket a gyógyszereket? Nem. Én igyekszem a medikusoknak mindig megmutatni ezeket a lehetőségeket, hogy ha az új generáció máshogy fog gondolkodni ezekről a kérdésekről, és nem csak az onkogén hibák, a daganatos genetikai hibák kérdése lesz a fő kérdés, hanem ez is. De akkor ezzel azt is mondja, hogy tulajdonképpen, hogyha hangsúlyt fektetnének arra, hogy a fájdalmat a daganatos betegeknél csillapítsák, mi több meg is szüntessék, ebben gyorsan lehetne jó eredményeket elérni? Meggyőződésem, mert nagyon fejlett a neurobiológia, pontosan tudják, hogy a fájdalomnak milyen okai vannak, célzott gyógyszeres lehetőségek mind-mind ott vannak, tehát nem látszik, hogy mi az a ok, ami miatt ezt így ilyen kesztyűskézzel kéne kezelnünk, és ezek meghatározzák ezen betegek életminőségét, és így indirekt módon a életkilátásaikat, illetve a betegség lefolyásának hosszát is. Ahogy olvastam, a rák a második leggyakoribb halálok a szív- és érrendszeri betegségek után, de ez nem csak a gyógyítás korlátozott lehetőségei miatt lehet így, hanem a szűrővizsgálatok hiánya miatt is, esetenként ezek elégtelen volta miatt. Egy rákot, ha időben felfedeznek, ezt nagyon gyakran lehet olvasni, sőt a propaganda egyre inkább erre megy mostanában már rá, hogyha időben felfedezik az adott rákbetegséget, nagyobbak a túlélés esélyei. Miért van az mégis, hogy sok esetben késői szakaszban veszik észre nálunk ezt a betegséget? Ugye kétféle szűrés van. Az egyiknek az, amelyiknek az a célja, hogy a kialakult daganatot megtaláljuk. A másik, amelyik arról szól, hogy megpróbáljuk a rák megelőző állapotokat felfedezni, és azokat kezelni, eltüntetni, hogy a maga rák ki se alakuljon. És azért itthon ebből a szempontból sok hiányosság van. És azt hiszem, nincs mit az egészségügynek a beteg és a betegnek az egészségügy szemére hányni. Mind a ketten hibásak ebben. Itt vannak az emlőrákszűrések adatai, gyalázatosan rosszak hazánkban, tehát a nők nem járnak ilyenre. Legrosszabb a méhnyakrák-szűrés helyzete. Azt mondják, hogy egy társadalom intelligenciáját, egészségtudatosságát nagyon jól jelzi az, hogy hányan halnak meg méhnyakrákban. Magyarországon sajnos a legjobb 10 között még mindig jelen van a méhnyakrák, aminek nem lenne szabad ott lenni, mert a méhnyakrákot könnyű korán diagnosztizálni, lehet szűrni a rákmegelőző állapotokat, és mégis méhnyakrákban itthon meghalnak. Azért itt az a kérdés is fölmerül, hogy a magyar állam fordít elég gondot a szűrésekre, a szűrési programokra, vagy az emberek, hogy mondja, nem tartják fontosnak, hogy rendszeresen részt vegyenek ilyen szűréseket. De itt van egy múlt heti hír, nem tudom, hogy olvasta-e. A kormányzat összesen több mint 18 milliárd forintért vásárolt 10 szűrőbuszt, amikkel országos mammográfiás és egyéb egészségügyi szűrést akartak indítani kis településeken. Az volt a szándék ugyanis, hogy minden 5000 fő alatti települést felkeressenek ezek a szűrőbuszok. Hatházi Ákos,
az elszánt ellenzéki parlamenti képviselő nem kis utánajárás nyomán most azt derítette ki, hogy a darabonként, tehát 1,7 milliárd forintért beszerzett buszokkal 2021-ben és 2022-ben, tehát 2 teljes éven át konkrétan ön szerint hány emlőszűrést végeztek? Nagyon egyszerű lesz megjegyezni, 0. Azaz 0 emlékszűrést végeztek. És csak ez 18 000 millió forintba került, a végeredmény meg 0. Tehát lehet, hogy az emberek is tehetnek arról, hogy nem mennek időben szűrésre, vagy nem veszik igénybe a szűrést, de a szűrés sok esetben nem jut oda el hozzájuk, 18 milliárd forint elköltése esetén sem. Nem véletlenül mondtam, hogy nincs mit szemére vetni a betegeknek. A kérdés persze úgy is fölmerülhet, hogy rendelkezésre áll a kapacitás arra, hogy mi ezeket a szűréseket, és akkor nem csak az emlőrák szűrésről beszélünk, hanem beszéltünk a vastagbélrák szűrésről, vagy a prostatarák szűrésről, hogy ezt rendszerszerűen beépítsük az egészségügyi rendszerünk működésébe úgy, hogy ez finanszírozott. Hát meg nem csak ez, hogy minden feltétel Magyarországon adott-e ahhoz, hogy amennyiben eluralkodna rajtunk mondjuk a felelősségtudat, tételezzük föl, lenne elegendő szűrőkapacitás, amely oda is ér, lenne elég egészségügyi személyzet, lenne laborkapacitás, és adott esetben kórházi, szanatóriumi hely, nem beszélve a borsos áron kapható legújabb készítményekről, hogy az állam az egészségbiztosítást mindezt kielégítse. Szóval abban az esetben képes lenne erre a rendszer, hogy akkor viszont minden beteget ellásson? Én patológus vagyok. A szűrési rendszerek kulcsa a patológus, az egy patológia intenzív szakasza a daganatfelfedezésnek, és tudjuk, hogy például ez is egy hiányszakma lesz lassan. Előregszik nem csak én, hanem az én szakmám, és nem látjuk az utánpótlást. Durván 2-szer annyi patológusra lenne szükség. Ugye minél több daganatunk van, minél több olyan betegségünk van, amihez szövettani vizsgálat kell, annál több patológusra van szükségünk, és nincs elég patológusunk. Úgyhogy ez is egy probléma lehet, de én mindig nagyobb problémának látom azt, hogy nem használjuk a jelenlegi rendszer kapacitásainak is a maximumát ahhoz, hogy például a szűrésekben jobbat teljesítsen az ország. Ön szerint hogyan lehetne elérni, hogy az emberek tisztában legyenek a szűrővizsgálatok fontosságával, és elmenjenek rájuk, feltéve, hogy az a busz mondjuk odaér? Valószínűleg nem úgy, hogy a házi orvosok pénzét attól teszik függővé, hogy hány páciensüket tudják rábeszélni ilyen vizsgálatokra. Hát ha egyel többet, akkor is másokat tettek különben. De tehát az egészségtudatosságra való nevelés az nem felnőtt korban kell, hogy kezdődjön. Az általános iskola, középiskola egy kiváló hely lehet erre, de hát az egészségtudatosságra nevelésben nagyon rosszak vagyunk. Tehát az, hogy a megelőzhető rákjaink micsodák, hát a dohányzás által okozott rákjaink az összes daganatos betegségünk jelentős részét jelentik, és még sincs megfelelő intenzív dohányzás ellenes kampány, hogy drasztikusan lecsökkenjen a dohányzók száma. Ugyanilyen nagy probléma a UV-sugárzás elleni védekezés például, ami a bőrdaganataink keletkezését tudná lecsökkenteni. Azt mennyiben tartja ön életszerűnek, ha valaki nem rohan, meg tudakolni, hogy hordozza a szervezetében az esetleg halálos végű kórcsiráit? Nem tekinthető-e mondjuk adekvát magatartásnak, ha valaki kifejezetten kerül egy ilyen vészterhes szituációt? Fatalisták ezek az emberek, vagy tudatlanok. Mert hogy abban a korai stádiumban észlelve a daganatot, azt meg lehet gyógyítani. És akkor mindegyikre igaz ez? Gyakorlatilag így van, az meg lehet gyógyítani. Másik oldalról pedig ugye nem élték meg, hogy milyen nagy teher és milyen elviselhetetlen dolog lehet egy előre haladott daganattal élni. El se tudják képzelni, azt hiszik, hogy ő ettől mentes lesz. Ha látnának ilyen betegeket a családjukban, biztos kétszer is meggondolnák, hogy ennek a rizikóját vegyék.
Ön, aki egész tudományos pedagógiai életét rákos daganatok világában élte le, hány alkalommal vett részt szűréseken? Az a szerencsém, hogy a feleségem háziorvos, aki gondomat viseli, és rendszeresen ellenőrzi, amennyire lehet a vérképemet, és abban a daganat keletkezésére jellemző eltéréseket folyamatosan figyeli. Hála Istennek a munka, egészségügyi ellenőrzés, a mellkasröntgen minden évben el kell végeznünk, ezért az megtörténik. Nem vagyok dohányos, tehát ilyen értelemben ott védett vagyok. És egy-egy szűrés alkalmával volt ereje és kedve értékelni a saját leletét, vagy mindig azt másra bízza? Hát én is azért képes vagyok megítélni azt, hogy egy adott laborvizsgálati eredmény mit jelent, de ezt közösen értékeljük ki. Már feleségében? Igen. Egyébként minden daganatos betegségre van szűrővizsgálat? Nem, hát nyilvánvalóan nem. De amire nincs, az hogyan lehet egyáltalán időben Hát azt nem lehet észrevenni? szűrni. Tehát vannak a szűrhető daganatok, meg vannak a nem szűrhető Ezt daganatok. kérdezem, de azt akkor hogyan lehet időben észrevenni? Hát ott nem tudunk mit csinálni, ott meg kell várni az első valamilyen klinikai tünetet. Manapság hiperdivatos téma a rohamosan fejlődő mesterséges intelligenciában rejlő számos lehetőség. Arról mit tud, fel tudja-e már használni a rákterápiák némelyike a mesterséges intelligencia áldásait? Például használják-e már ezt a laborvizsgálatok, a diagnózis megalkotásában, vagy a személyre szabottan adagolt gyógyszerek, kemoterápiás készítmények, sugárdózisok, netán a robotsebészeti beavatkozások esetében? Például, amikor egy betegben a teljes genomját megszekvenáljuk a daganatát, hogy keresünk ott olyan génhibákat, amelyek a daganat kialakulásában vagy működésében kulcsszerepet játszanak, és ehhez próbálunk megfelelő terápiát találni. Különböző szinten mindegyik ilyen vizsgálatban bioinformatikai elemzés történik, mert mi már nem tudunk végigmenni azon a 20 000 génnek a 40 000 hibáján egyenként, hogy az betegséget okozó, vagy nem. Tehát ezt már mesterséges intelligencia végzi? Ezt mesterséges intelligencia végzi minden ilyen vizsgáló eljárásban. Vannak aztán olyan szoftverek, amelyek segítenek abban, hogy ha megvan az a néhány génhiba, akkor megnézi a irodalmat, ugye nem tudja az ember az összes cikket elolvasni, de az interneten, a hálón fönt vannak ezek a kutatási eredmények, vagy klinikai vizsgálati eredmények, ami alapján meg tudja nézni, hogy van egy ilyen genetikai hibához, használtak-e már gyógyszert. A törzskönyvvezeteket általában ismerjük, de a nem törzskönyvvezettek érdekesek lehetnek. Itt is ezt mesterséges intelligencia csinálja. Nem is tudnánk már ezt két kezünkkel, vagy a saját agyunkkal megcsinálni. Miközben új rákkutatási, rákgyógyászati szemléletről, gondolkodásmódról is beszélgetünk, a világon folyó rákkezelések, rákgyógyítások döntő hányada ma még mindig a bevett sebészeti, gyógyszeres és kémiai terápiák protokollja szerint zajlik, ugye? Ezek közül a COVID-járvány idején a gyógyszeres terápia egyik iránya kapott különös hangsúlyt, az új technológiával készülő védőoltások egyik fajtájának társkidolgozója Karikó Katalin munkája kapcsán megpendítették azt, hogy a technológiát idővel a rákterápiában, de esetleg a megelőzésben is be lehet majd vetni. Ön azt reálisnak tartja-e, hogy valaha olyan szérum, vakcina, tabletta, kenücs, tehát bármilyen formában készüljön valami, ami a rák egy-egy megjelenési formájának megfékezésében is felhasználható lehet? A rák elleni vakcina készítése, mert ugye erről beszélünk magyar nyelven, ez egy régi álma a kutatóknak. Egyenlőre nem volt különösebben sikeres, de ez az új technológia, ami megjelent, ez nagyon megváltoztatta a szemléletet. Olyan nem lesz, hogy a prostatarák elleni vakcina valószínűleg, hanem egy adott genetikai sajátosságú, vagy nem is genetikai, hanem fenotípus, szóval a fehérje szinten megjelenő sajátosságú
daganat ellen lesznek ilyen vakcináink. Ebben biztos vagyok. De ezeknek a kifejlesztése, a klinikai hatékonyságának bebizonyítása az bizony még hosszú idő fog jelenteni, és ugye ezeknél az új terápiáknál nem az a lényeg, hogy új, hanem az, hogy hatékonyabb legyen, mint a most alkalmazottak. Tehát azért ebből látszik, hogy ezért megy ez lassabban, még ha egyre gyorsabban, gyorsított eljárásban is próbálják csinálni. Ezt sajnos nem tudjuk ilyen gyorsan bevetni, mint ahogy a Covid vakcinát lehetett. Na mindezt csak azért hoztam szóba, mert a ma kurensnek mondott új eljárási gondolatmenet lényegében nem rákkutatók és nem rákgyógyászok munkája, hanem az előbb említett, vagy korábbiakban említett 2 Nobel-díjassá lett vegyészmérnöknek köszönhető. Meglepnie, kérdezem, ha más tudományterületekről máshonnan átvett analógiák szülnék meg a megoldást a rákbetegségre? Én azt mondom, hogy a rák az egy olyan súlyos, életveszélyes betegség, ahol ennek leküzdésére mindenkinek a tudására szükség van. És ez nem szűkítem le az orvosokra. Nem fog presztízs kérdést csinálni ebből az orvostudomány, úgy gondolja? Nem hiszem, nem. Most akkor itt némi szünetet iktatunk közben, 20 másodpercnél nem lesz ez több, aztán folytatjuk, mert még van, ha nem is sok, de néhány kérdésem. A világ szépségei felfedezésre várnak. OTP Travel, mert biztosan utazik. Folytatjuk a beszélgetést a Magyar Rákkutatás egyik kiemelkedő kutatóorvosával, Tímár József professzorral, a Semmelweis Egyetem tanárával. Tavaly nyáron önt a Patológiai, Igazságügyi és Biztosítási Orvostani Intézet egyetemi tanárát, a doktoriskola korábbi elnökét, a barátai, kollégái, tanítványai köszöntötték 70. születésnapja alkalmából. Miért dönt valaki úgy, hogy a patológiát választja életpályául? A közember fejében is a patológus az, aki javarészt a halottakat felboncolja. Bevallom őszintén, hogy én azért választottam a patológiát, mert a Patológiai Intézetnek a másik neve a Rákkutató Intézet volt, és én rákkutatással szerettem volna foglalkozni. Ja, már eredetileg is. Eredetileg is, és azt gondoltam, hogy ez az a közeg, ahol erre módom lett. Aztán a Rákkutató Intézet megismertette velem a patológiát is, és akkor előbb-utóbb az ember rájött, hogy jó rákkutatást csinálni az az ember tud, aki az emberi daganatok biológiai viselkedését ismeri, aki látja a napi diagnosztikának a küzdelmét a betegség megértésében, magyarul rákkutatást csinálni kísérleti egereken, sejtvonalakon, a laborban lehet, és szükség is van rá, de nagyon máshogy nézünk a daganatos betegségre, ha látjuk, hogy azt klinikai körülmények közt hogyan kellene kezelni, mit kéne vele csinálni. Máshogy látjuk a fontos biológiai problémát. Én akkor jöttem rá, hogyha egy rosszindatú daganat, azért rosszindatú, mert áttétet képez, akkor én azt szeretném megérteni, hogy mitől képez áttétet a rosszindatú daganat. Kutatóként és oktatóként és gyógyítóként is nagyra becsülik önt, ezt a 70. születésnapi alkalmából tartott rendezvény tudósításaiból kiderül. Miben áll az ön kutatása, amely meg van fertőzve, ha jól olvastam, az elektronmikroszkópiával? Hát ezzel kezdődött. Abban az időben, amikor én végeztem az egyetemen, a patológiának a legmagasabb technológiája az elektronmikroszkópia volt, mert akkor még nem tudtuk a differenciál diagnosztikához felhasználni az immunológiát, ami sokkal később alakult ki. Tehát azt megmondani például, hogy egy kevéssé differenciált daganat az mégis melyik típusú, az elektronmikroszkóp segítségével tudtuk megmondani. Aztán ahogy jöttek az új technológiák, az immunológia segített, aztán a genetika, így az elektronmikroszkópia háttérbe szorult, és akkor az embernek mindig újat kellett tanulnia. Ezen az önméltató születésnapi egyetemi ünnepségen elhangzott a következő.
Timár professzor úr igazán sokoldalú ember, aki egyszerre kelti a precíz iskolateremtő professzor és az elegáns bohém benyomását. Az iskolateremtőt, illetve az elegánst elhiszem, de mitől bohém ön? Valószínűleg úgy igaz, hogy nem szoktam egy ilyen professzoros, távolságtartó ember lenni. Igyekszem a munkatársaimmal közvetlen viszonyban lenni, sőt a betegekkel is, és még a telefonszámomat is ismerik sokan, vadidegeneket fölhívnak, és én fölveszem a telefont, és szívesen adok tanácsot. De habitusában is egy ilyen könnyed ember, tehát nem olyan professzoros, azt mondja? Ettől lehet esetleg bohém vagy viccelődő Én az típus? életet halálosan komolyan veszem, de szeretek az élet élvezhető részéből is kivenni részemet. Aztán azt is mondták a méltatásai között, hogy idézem, dr. Timár Józsefre mindig jellemző volt a tabu döntögetés, nagy odaadással és élvezettel magyarázott, bármilyen témáról beszélt is. Hogy kell érteni ezt a tabu döntögetést? A tudományos tabukra gondolunk itt értelemszerűen. Én különben meggyőződésem abszolút konvencionális életet élek, és abban szó nincsen tabu döntögetésekről. Igyekszem a józanész határain belül maradni. De a tudományban a józanész az nem elegendő. Ott innovációra van szükség, nem szabad elfogadni kinyilatkoztatásokat, csak hogyha a tudományos eredmények, kísérleti eredmények vagy klinikai eredmények is igazolják azokat. Csak azokat fogadom el. És a harmadik, amelyet egyik tanítványa mondott ezen az ünnepségen, mindig inspirált dr. Timár József nagylelkű, nyitott és támogató hozzáállása, ami egyfajta tudományos csökönyösséggel is párosult. Mi ez a tudományos csökönyösség? Hogyha az ember elkezd egy kérdést feszegetni, ahhoz építi föl a kísérleteket, ahhoz keresi a klinikai anyagot, amin ezt bizonyítani lehet. Néhány terület kutatása az életemben megmaradt. Sajnos nem egy dologgal foglalkoztam, mert ennyire nem voltam monomán, sajnos túlságosan sokrétű a daganatos betegség, hogy ott én még meg tudjak nevezni egy kulcs problémát. De azért az a néhány terület, az egyik volt a daganati immunológia, a másik volt a festékes daganatok áttétképzésének megértése. Ezek végig itt maradtak, és most a harmadik terület, amivel annyit foglalkoztunk korábban, a csontáttétképzés, keletkezés, ahol belebotlottunk egy gyógyszerre, aminek a következményeként talán sikerül egy új gyógyszert találni, ez megmaradt, és erről nem voltam hajlandó lemondani. Ez akkor a tudományos csökönyösség. Ez a tudományos csökönyösség, igen. Múlt időben fogalmaz, ez mit jelent? Hát ugyanúgy kutat, még nem bejár az intézet, de dolgozik aktívan. Dolgozom, de hát azért nyilván az én energiám már nem képes arra a kutatási aktivitásra, ami korábban volt, de azért igyekszem. Akkor már csak egy dolgot mondjon meg, kérem szépen, honnan és hogyan jönnek a versek? 2014-ben ugyanis az egyetemi kiadó megjelentette az ön verses kötetét, Sürgöny, zárójelben a múltból címmel. Szeret verset írni, vagy jönnek a versek maguktól? Az életem egy periódusában születtek ezek a versek gyakorlatilag. Akkor az én magánéletem, vagy a személyiségem fejlődése, meg a világlátásom fejlődése, meg a kommunikációs kényszerem kombinációja vezethetett ide, nyilvánvalóan. Sokáig ezek így fiókba maradtak, míg nem egy karácsony alkalmából az öcsém a házunk pincéjének a sarkába megtalálta, és azt mondta, hogy ezzel nekem még dolgom van. Milyen típusú versek ezek egyébként? Úgynevezett szabad versek. Rímelni is csak véletlenszerűen, feltetően rímelnek. Egy valami lehetett bennük, akkor tanultam meg pontosan fogalmazni, mikor én valamit mondani akartam, ki akartam fejezni, minél rövidebben, minél tömörebben akartam kifejezni, hogy abban minden benne legyen, egy fölösleges szó, vessző vagy betű se legyen benne. Zsavar és szerelmes versek? Mindenféle van benne, de az is természetesen.
Arra is kérném, de ezt előtte mondta, hogy ne kérjem, mert nem fog idézni a verseiből, pedig nagyon szép versek, tehát vállalható versek, de ma már nem is ír verseket? Ma nekem közlési kényszerem van, sajnálatos módon ezek elsősorban tudományos jellegű vagy ismeretterjesztő jellegű cikkek, és ott élem ki a közlési kényszereimet. A kötetben az ön arcpoétikájaként ez áll, idézem: 1952-ben születtem Budapesten, az internet szerint rákkutató és vagy patológus vagyok. Gyermekkoromban a falusiak között városi, a városiak között falusi gyerek voltam. Később úgy alakult, hogy a patológusok között biológus, a biológusok között orvos voltam. Járva a világot mindig azt éreztem, hogy idegenek között magyar voltam, itthon meg egy kicsit túl európai. A filantrópok között önérdekű önző, az önzők között filantrópnak tűntem. Az amatőrök között profi, a profik között amatőr maradtam. Egész életem során mindig másnak éreztem magam, mint aminek tekintenek, valami oda nem illő, inkompatibilis lény. Ebbe a mikrovilágba enged betekintést ez a kötet, olvassák, szeressék. Eddig az idézet a verses kötet bevezetőből. Úgy érzi, így, hogy aktív éveinek javarészén túl van, hogy teljes életet élt? Semmit nem bántam meg, nagyon mindig igyekeztem valahol hasznos lenni. Amíg ezt tudom, amíg úgy érzem, hogy én hasznos vagyok, addig igyekszem azt csinálni, ha nem, akkor majd hasznos leszek a kert számára, a kutyám számára, vagy a család számára. Jó volt találkozni önnel, sok fontos kérdésre kaptunk választ, köszönöm szépen ezt a nagyon hasznos és informatív, legalább másfél órát, és azt is, hogy kicsit engedett belelátni a kutatóorvos gondolkodásába, meg magánszenvedélyébe is. Köszönöm szépen. Szívesen. Ma a Magyar Rákutatás egyik kiemelkedő kutatóorvosával, Tímár József professzorral, a Semmelweis Egyetem emeritus tanárával beszélgettem. Ha úgy találják önök is, hogy hasznos volt ez a mai alkalom is, kérem, támogassák műsorkészítésünket, vagy a Patreonon keresztül, itt a címünk, patreon.com Friderikus Podcast, de támogathatják munkavégzésünket itt a YouTube-on, a képernyő alatt a köszönet gomb megnyomásával, vagy a leírásban található összes egyéb módon is. Köszönjük szépen! Osszák meg ezt a mai beszélgetést is, kérem, és iratkozzanak fel, hogy 2025-re, ha vagyunk addig, legyünk 1 millióan itt a YouTube-on. Ez a képernyő alatt kissé balra található feliratkozás gombot kell megnyomni, meg mellette a kis csengőt, és akkor még minden esetben időben értesítést is kapnak, amikor új beszélgetés kerül fel a csatornánktól. De a Facebookosokról se feledkeznék meg, a Facebook oldalunkon a képernyő alatt kissé jobbra esik ez a bizonyos követem gomb, arra kell kattintani. OTP Travel, mert biztosan utazik. Nem fejeztük még be a mai adást, mert jön még egy újabb, több szempontból is hasznos riporttal, a Zöld és Zöld, ezt is Vince Kata készítette. Rezes Judit vagyok, színésznő, a Katona József Színházban dolgozom. Tulajdonképpen az első fiam születésétől figyelek oda, és próbálok tudatosan ebbe az egész környezetvédelemben részt venni. De ehhez az kellett, hogy én egy nagyon erős alapot hozzak otthonról. 4 generáció lakott együtt, és azért ott erősen hatott rám az időseknek a hozzáállása, akár az ételek kapcsán is, hogy hogyan dolgoznak fel, mit esznek, hogyan tesznek el, nem dobnak ki semmit, felhasználják így vagy úgy. Tehát ezek mind gyerekkoromból jönnek. Amiket változtattam a gyerekek születése után, hát főleg ugye elsősorban az étkezés.
Nem kell mindenből a biót vásárolni, azt gondolom. Csak az a lényeg, hogy tudjam, hogy honnan származik, és megbízható helyről származzon. Azért úgy osztom be az időmet, meg az egész bevásárlást is, hogy kistermelőpiacra járunk. A konyhában az első, ami eszembe jut, az a tisztított víz, a szódagép. Nyáron nagyon sok szóda fogy, és akkor olyankor szódát is hozunk, ami ugye abból áll, hogy elhozzuk, aztán visszacseréljük a boltba. Több éve átpártoltam erre a mélyviasz csomagolásra, vagy ilyen tehát a ételek lefedésére, a folpak meg az alumínium helyett. Van egy kis magas ágyásom, és akkor hát abban azért próbálok minden évben picit más dolgokat, de mondjuk ugye a gyerekek igényei azért az első, és ők nagyon szeretik a paradicsomot, a paprikát, tehát hál' Istennek nagyon jó evők, és nagyon szeretik a zöldséget, a gyümölcsöt az természetesen. Például idén kipróbáltam a kukoricát, kinőtt, de azért egy ilyen kis baby kukoricák lettek belőle, cukkini volt idén, szóval azért ezek az alapvető zöldségeket, ha nem is olyan nagy mennyiségben, de meg tudom termelni, a zöldbabot is, mert azt is nagyon imádják, mind levesben, mind főzelékben, és hát akkor fűszernövények. Hát az nagyon, nagyon sokféle van. A citromfű, a kakukkfű, a menta, a bazsalikom, az oregánó, tehát ezek mind teremnek nálunk. Akkor a kertben még esővízet gyűjtök a csatornából, és azzal öntözök nyáron. Hát nagyon remélem, hogy azért idén nyáron lesz eső. Még rossz kilátásokat mondanak ez ügyben, de azért ha van komposztálónk, úgyhogy oda szoktuk tenni ezeket a konyhai hulladékokat. Az egyik fő szempontom a lakásvásárlásnál a kert mellett az volt, hogy jó közlekedés legyen. Van egy elektromos motorom, azt használom tavasztól őszig. Ez azért nagyon megkönnyíti a közlekedést, mert hát sokkal gyorsabb, és több helyre tudok azért eljutni. Nem használok öblítőt egyáltalán, úgyhogy én ecettel szoktam a ruhákat öblíteni, és néha szoktam hozzá illóolajakat rakni. Természetes anyagú krémeket használok. Ez is édesanyámtól jön. Soha nem láttam, hogy bármi mással kente volna magát, sőt, nagyon kevés krémet használ. Mondjuk az édesanyámnak nagyon hálás és nagyon szép bőre van, úgyhogy a mai napig olívaolajjal keni az arcát. Édesanyám az, aki nagyon sok mindent eltett, ilyen ruhadolgokat, és nagyon hálás vagyok érte. Én is nagyon szeretem például az ő ruháit hordani. Most felhoztam csak egyet, ezt a szoknyát, mert ez a mai napig egy nagyon nagy kedvencem, és nagyon szeretem, de hát rengeteg felsőt is, meg ruhát is még szoktam hordani, és nagyon érdekes, hogy ahányszor felveszem valamelyik darabot, mindig megjegyzik, hogy na hát, de ez honnan van? És hát ez még az édesanyámtól. Úgyhogy ez lehet látni, hogy tényleg ezek ilyen különleges darabok. Az, hogy 40-50 éves ruhák a mai napig jók, és hordhatják az én gyerekeim, hát az meg egyszerűen fantasztikus. Ez egy nagyon különleges póló, ugyanis ezt még a nagybátyám hozta, hát most nem tudom, hogy nekem, de szerintem inkább a bátyámnak, mert ő tengerész volt.
Olyan jól állnak a gyerekeknek ezek a cuccok, és valahogy olyan egyedivé teszi őket. Úgyhogy azért is szeretem ezeket ráadni. Nem vagyunk olyan naívak abba, hogy meg tudjuk talán változtatni a világot, de a magunk kis környezetét meg tudjuk változtatni. És ez talán majd egyszer valamikor eljut odáig, hogy nagyobban is változzon. De minden esetre az, hogy én magam jól érzem magam, és nincsen lelkiismeretfordalásom a gyerekeim felé, az fontos. Rezes Judit vagyok, és a saját hibámból tanulva azt gondolom, hogy szépen lépésről lépésre kell a környezetet védeni, vagy ebbe az egész zero waste-be elindulni és elkezdeni. Azt én nekem nem sikerült, és szerintem nagyon sokszor visszatartó erő is, amikor azt gondolja az ember, hogy na, innentől kezdve már ő csak így él. Ez becsapás. Úgyhogy én azt gondolom erről, hogy szépen lépésről lépésre, és nem kell frusztrálni magunkat. Hol találkozik a múlt és a jövő? A jelenben. Ne csak figyeljük, legyünk aktív részesei a fejlődésnek. Mert minden lépés egy befektetés is a környezetünkért, a világért. Ne csak legyen, tegyen is a jelenben a jövőért. Raiffeisen Bank a fenntarthatóságért. A jövő időben. Megint tanultunk valamit, nem? Mához egy hétre a jövő csütörtökön Geszti Péter veszi át itt a terepet léleksimogató műsorával, a Geszti Plusszal, amelynek témája és kérdése az lesz, hogy formálhatjuk-e személyiségünket. Geszti Péterhez ezúttal is 2 vendég jön, Sterzer Hilda hegymászó és Buda László pszichiáter szakértő. De aki a közbülső időt is szívesen tölti a Friderikus Podcast csatornájával, ajánlom figyelmébe, vagy az ezt megelőző 68 beszélgetésünket visszamenőleg 2021 április végéig, de válogathatnak korábbi televíziós munkásságom archívgyűjteményéből is. Ezen a helyen már nem kevesebb, mint 163 riportom, interjú megtalálható, például az Én mozim, vagy például a Gyerekszáj egykori sorozatomból, de a Friderikus Show egyik-másik részlete is felelhető számos hazai és világsztárral. Aztán amikor már komolyra váltottam, a Friderikus Mostban éveken keresztül hol politikai, hol tudományos kérdéseket feszegettem, szóval szórakozzanak jól a 163 archív részlettel is. Minden jót önöknek!